Én arra térnék ki még, hogy itt pár helyen már próbálták leírogatni, hogy azért ez nem az az edző, aki pont folytatná azt a megkezdett munkát, amit itt a Balázsék csináltak, meg a mi projektünket. Én ezzel nem értek egyet egyáltalán, mert ha utána olvas az ember, és megkeresi, hogy mi a saját filozófiája, amit ő mond magáról, meg mi az, amit lehet látni, amit az előző csapatainál játszatott, az nem egy az egyben ugyanaz nyilván, mint a mi játékunk, de azért az alapelemei, az intenzitás, a visszatámadás, az egy nagyon fontos dolog, és itt ugye nem arról volt szó, hogy olyan edzőt kell hozni, aki 1/1 ugyanazt játszatja tovább. Tehát itt az alapok, meg maga a filozófia fontos, aztán ott a kereten belül nagyon sok mindent lehet változtatni, és amúgy nála meg pont az látszik, hogy ő meg még talán egy komplexebb edző, mert labdával is tud focit játszatni, meg labda nélkül is, meg az átmeneteket is szereti, de nem zárkózik el a labdabirtoklástól sem. Szóval eléggé ilyen pragmatikusnak tűnik, úgyhogy számomra teljesen megfelelő. Sziasztok! Itt a Kánikula kellős közepén a Hajrá-Etó Podcast friss heti adásával jelentkezünk. Még mielőtt belevágnánk a témákba és bemutatnám a mai beszélgető partnereimet, felhívom a figyelmeteket, hogy sokat számítana, hogyha feliratkoznátok a csatornára, lájkolnátok a adásainkat, illetve a hype-olás is rendelkezésre áll. Várjuk a támogatásaitokat, akár a YouTube szuperköszöneten keresztül, akár a PayPal fiókunkon keresztül. A YouTube szuperköszönet gombja az itt van a videó alatt, megnyomjátok és úgy tudjátok elindítani. Ti tudjátok eldönteni, hogy milyen összeget szántok a támogatásunkra, illetve a PayPal fiókunknak a címe a bal felső sarokban látható QR kód mögött is, illetve a videó leírásában is szerepel. Itt is ugyanúgy ti döntitek el, hogy milyen összeggel támogatnátok a munkánkat. Előre is köszönjük a támogatásaitokat, illetve akik már támogattak minket, azoknak köszönjük a támogatást. A mai napon teljes létszámmal leszünk, 6-an fogunk beszélgetni. Bemutatom akkor beszélgető partnereimet, Gellértet, Hidrót, Busát, Kovikát és Petit, jó magam Gozó vagyok, és ismét egy ilyen lazább, kötetlenebb beszélgetést terveztem mára. 2 nagy, fontosabb téma lenne, az egyik az új edzőnk lenne, akit ugye héten neveztek ki, illetve a BL sorsolással foglalkoznánk, és szerintem pár mondatot azért ejthetünk a első lejátszott edzőmérkőzésünkről is, amit ugye az ausztriai edzőtáborban a Grazer AK együttese ellen játszottunk le. Oké, szerintem akkor kezdjük is elsősorban a BL sorsolással. 16-án és 17-én sorsolt az UEFA, ugye 16-án az első körben szembejövő ellenfelet kaptuk meg, aki nem más, mint az izlandi Vikingur Reykjavik, és 17-én pedig azokat a csapatokat ismerhettük meg, akiket akár továbbjutás, akár kiesés esetén kell legyőznünk majd. Ugye, hogyha tovább jutnánk a BL selejtező első köréből, akkor az izraeli bajnok Hapoel Beersheva csapatával mérkőznénk meg a második körben. Ha kiesnénk, akkor ugye úgy van a UEFA előírása, hogy a bajnoki ágon a BL-ből kieső, első körből kieső csapat az a konferencia ligába esik át, és itt, ha jól emlékszem, egy luxemburgi csapat, és a Feröeri Klaksvik volt a másik csapat, igen. Én úgy gondolom, hogy jó lenne tovább jutni azért a Vikingur Reykjavik ellen, de felhívom a figyelmeteket, hogy a Facebookon megjelent egy cikk Kovika tollából. Ugye a sorsolás után egyből mi összedugtuk a fejünket és nézegettük, hogy azért ez egy elég komoly kis csapat ez a Vikingur Reykjavik, tehát az, hogy 83-ban 2-s győzelemmel sikerült a akkori Etónak, a Verebesféle Etónak búcsúztatni az akkori Vikingur Reykjavikot, az nem jelent semmit, és ugye azóta már nagyon sok víz lefolyt a Dunán. Ez a csapat, ez már egy teljesen másik gárda,
és hát gyakorlatilag az elmúlt 3-4 évben elég veretes nemzetközi kupa múltja is keletkezett. Volt ő már főtáblán is a KL-ben. Igen, sőt, nem hogy föltáblán volt, hanem tovább jutott az egyenes kieséses szakaszba, Még a tavaszt is megérték, igen. ahol még nyert is egy meccset a Panathinaikos ellen. Hát a párharcot elbukták, de itt otthon, ha jól emlékszem, 2-0-ra nyertek, és 3-0-ra kaptak ki Athénban, és így a Panathinaikos jutott tovább. Szóval nem lesz ez egy egyszerű menet. Egyrészt örömteli, másrészt baj, hogy sikerült szerezni róluk adatokat, meg a meccseikről, de csak a hazai bajnokságból, hát ott elképesztő dominánsak egyébként. Ilyen 70%-os labdabirtoklás, meg az elmúlt 5 meccsüknek valami 19-3 a gól különbsége, szóval otthon nagyon tarolnak. Nyilván ellenünk nem feltétlenül ezt fogják játszani. De modern focit játszanak, szélsőjátékot erőltetik, rengeteg egy az egyet vállalnak a szélen a két szélsőjük. Ott van a annó Premier League játékos Sigurdsson, 36 évesen, ugye tudjuk, hogy ő miért, most arra ne térjünk ki külön, hogy miért csuklott meg a karrierje, de remekül futballozik még mindig. Ő egyfajta Anton nyug nekik, mint nekünk volt. Úgyhogy borzasztó kemény ellenfélnek néz ki, de szerintem azért ki lehet mondani, hogy ha nem is úgy vagyunk esélyesek, hogy szégyen lenne nem tovább jutni, de azt gondolom, hogy azért ez egy húzható meccs. Minden percébe koncentrálni kell, az biztos. Főleg a kinti meccs lesz kemény. Izlandon egyébként most is megy a bajnokság? Tehát ők ebbe a tavasz-ősz rendszerbe játszanak? Éves bajnokság, aha, megy most is. Aha. Ja, azért az is egy előny, tudod ilyenkor, hogy ritmusból Persze már olyan jönnek. szinten dominálják a saját ligájukat, hogy nem tudom, hogy egyáltalán ott hogy készülnek fel erre, mert az elmúlt pár évben egész szépen szerepeltek a nemzetközibe, de nem úgy tűnik, hogy az otthoni bajnokság készíti fel őket erre. Hát igen, én is azt gondolom egyébként, hogy ezek a legnehezebb ellenfelek, mert a magyar még mindig hajlamos azt mondani, hogy jó, hát az izlandi csapat azért azt be kell húzni, az kötelező, nem is vonzza a nézőket, mert most egy Vikingur Reykjavikon semmi se vonzza a nézőket, viszont irgalmatlanul nehéz, meg irgalmatlanul kemény ellenfél, és nagyon nincsenek már könnyű ellenfelek, aki megnyeri a hazája bajnokságát, mindenkivel meg kell küzdeni, mindegyik nehéz ellenfél. De remélem, hogy tovább megyünk. Na, abszolút kulcsmeccsnek gondolom, vagy abszolút kulcs párharcnak gondolom, hogy én azt hiszem, hogy ha ez meg lesz, akkor meg fogunk tudni csinálni egy csoportkört valahol, hogyha innen tovább megyünk. Visszatérve az izlandi bajnokságra, 11. fordulónál tartanak, toronymagasan vezetik a bajnokságot, és ha jól tudom, akkor ugye most vasárnap veszük fel ezt az adást, ma este is lesz egy mérkőzés, amit majd megpróbálok én is a neten követni, mert vannak azért olyan csatornák, ahol lehet nézni a meccsüket. Jó, csak lehet olyan bajnokságba játszanak el, most nyilván nem vagyok képben az izlandi bajnokságban, de lehet mellette 2 műszakban dolgoznak a helyi Audiba, most csak mondtam valamit, tehát azért szerintem nem kell összeszarni magunkat tőlük. Nyilván én is hallottam meg, amit a Kavika elmondott, vannak eredményei, de senki ellen nem mehet már biztosra. Most itt van a VB, látjátok itt is milyen meglepetések vannak, úgyhogy igazából szerintem tök mindegy, hogy kit kaptunk volna, mert ugyanúgy lenne esélyünk esetleg egy nagyobb nevet is kiverni, meg ugyanúgy kieshetünk egy effektíve kisebb néptől is. Én azt mondom, azért lesz nehéz, mert ők, hogy mondjam, ugyanazzal a kerettel, nem úgy csapattal kell nekiállniuk, úgy, hogy játékban vannak. Most tök mindegy, hogy kik az ellenfelek. A másik, ami miatt úgy gondolom, főleg a kinti meccs lesz nehéz, hogy ott műfű van. Mi játékosaink, még ha edzenek is majd műfűvön, nem ehhez vannak hozzászokva, becsúszások, stb. Teljesen máshogy pattan a labda. Tehát az is nekünk egy nehezítő körülmény. És ugye én kim voltam még a 83-as Vikingur meccsen, már 43 évvel ezelőtt se voltak ők könnyű ellenfelek, nemhogy most. Tehát én borzasztó nehéz meccsekre számítok. Remélem, hogy a technika a mi oldalunkra fog billenni, sőt, amit, ha jól figyeltem,
hogy a belső védőik, hát olyan Abrahamsomok, hogy mondjam máshogy. Tehát, hogy értsétek, hogy mire gondolok. Igen, idősebbek egyébként, 2 nagyon rutinos, de idősebb középhátvédjük van. Szóval, ha futtatni kell őket, az jó lehet nekünk. Az egész keretük amúgy nagyon összeszokott, de reménykedek benne, hogy azért futtathatjuk őket, mert ahhoz képest, hogy idősek, illetve nem a leggyorsabb játékosok, nem csak a hazai ligában, nemzetköziben is van, hogy akik ki tudják húzni őket, azokkal szemben elég gyakran meg tudják húzni a középpályával egy vonalban a védővonalat, és alapvetően ez a domináns futballt, ezt próbálják hozni addig a nemzetköziben is, amíg a másik csapat módot ad rá. Nyilvánvalóan lehet, hogy egy taktikai opció az is, hogy megpróbáljuk a saját játékokat játszatni velük, aztán közben ezzel ültetnénk be őket a hintába, de hát nyilvánvalóan nem én leszek az, aki ezt a elemzést majd beülteti a csapatjátékába. Ez csak egy ilyen megfigyelés, hogy próbálják a nemzetköziben is, amikor lehetséges ezt a masszív és kreatív támadó futballjukat hozni. Egyébként kimondottan idős csapat, mert 31 év az átlag életkoruk, ha jól emlékszem. Ugye azért ez a Sigurdsson nevezetű játékos is egy kicsit fölhúzza ezt, de kulcsjátékosaik is mind idősebbek. Talán egy jobb szélsőt láttam, aki fiatalabb, aki most elég sok gólnál jár az izlandi bajnokságban. Tavaly a konferencialigában a 3. körig jutottak, először a koszovói Malisevát búcsúztatták egy idegenbeli 1-0-ás, majd egy hazai pályán megvívott 8-0-ás győzelemmel, utána az albán Laznia csapatát nagy küzdelemben tudták verni, idegenbe 2-1-es vereséget szenvedtek, otthon meg 4-2 arányban nyertek hosszabbítás után, így jutottak be a 3. selejtezőkörbe. Ott viszont a Dán Brøndby ellen Izlandon hiába nyertek 3-0-ra, tehát hazai pályán az izlandiak 3-0-ra verték a Brøndbyt, idegenben 4-0-ás vereséget szenvedtek, és így búcsúztak el konferencialigától tavaly. Szóval nem lesz ez egy séta galop, én úgy gondolom, főleg úgy, hogy ők tényleg, hogy mondtátok, tűzben vannak, tehát folyik a bajnokság, mi meg ugye gyakorlatilag edzőmérkőzésekből, meg edzőtáborból fogunk odaérkezni, és azt se tudjuk egyelőre még, hogy milyen csapattal, hiszen nem sok hír van a klub házatáján, hogy milyen igazolások várhatók, de majd beszélünk erről is pár mondatot a adás végén. Azt hiszem amúgy, hogy tényleg a kinti meccs lesz a kulcs. Ugye, ahogy az eredményeiket is sorolod, megnézi az ember, inkább otthon csípik meg ezeket a jó eredményeket. Meg ugye azért amellett sem menjünk el, hogy ott van 10-12 fok, ide meg valószínű, hogy 35 fokba fognak érkezni július közepén. Az mondjuk nekünk feküdhet. Igen, tehát amekkor előnyük nekik van a hidegebb időjárásból, illetve a műfüves pályából, elképzelhető, hogy a meleg megnyomhatja itt őket, de szerintem ne is erre alapozzunk. És mit szóltok a második körös ellenfelekhez? Most elsősorban, hogyha tovább jutnánk, akkor az izraeli bajnokra gondolok. Ott már nem kaphatsz könnyű ellenfelet, hiszen ott se leszel kiemelt, és a kiemeltekből kaphatsz. Hát szerintem a kiemeltek közül még az elfogadhatóbb erősségű csapatot kaptuk, bár így is a keretértéke ennek az izraeli bajnokcsapatnak a duplája, mint a miénknek. Én azt mondom, én jelen pillanatban nem foglalkozok a következő ellenféllel, tehát én nehéznek tartom az első fordulót, nem szeretnék még ennél előrébb tekinteni. Akkor szerintem térjünk át a személyi kérdésekre. Ugye a legutóbbi adásunkban még nem tudhattuk, hogy ki lesz az edzőnk. Pont a felvétel napján este kezdtek el szárnyingózni a hírek, hogy egy mexikói edző fog érkezni hozzánk. Kezdetben azért szerintem mindannyiunk egy kicsit kételkedve fogadta, de elég biztos forrásokból lehetett ezt hallani. Az első hírek ugye a félrefordítások miatt először még úgy tűnt, minthogyha sportigazgatónak érkezne, de hát gyakorlatilag ő végigedző volt a eddigi pályafutása során. Be is mutatnám akkor az új edzőnket. Efrain Juarez a neve, 38 éves, a játékos pályafutása során a Pumas nevezetű mexikói csapatban nevelkedett, majd a Barcelona akadémiájára került át, és ott a Barcelona B-ben kapott szerepet, majd visszatérve Mexikóba, szintén a Pumasban kezdte meg a felnőtt pályafutását, onnan a Celtichez került, ahol nem sok sikerélménye volt, csak 10 körüli mérkőzést tudott játszani, kölcsönadták Zaragózába,
spanyol első osztályba, majd innen az Amerika csapatához került, Mexikóba vissza, majd Monterreyhez. Itt játszotta a legtöbbet pályafutása során egyébként. Utána Vancouver következett a MLS-ben, majd a Vålerenga norvég első osztályú csapatnál fejezte be a nívósabb pályafutását. 39-szeres mexikói válogatott, tehát elég komoly játékos múltja van, világbajnokságon is részt vett. Edzőként a New York City-nél volt először pályaedző, majd a Standard Liège-nél és a Club Brugge-nél volt pályaedző Ronny Deila mellett. Ezután átkerült a dél-amerikai földrészre, és az Atlético Nacional kolumbiai csapatnál tevékenykedett, ahol mindjárt az első évben, amikor ott edző volt, megnyerte a bajnokságot. Ott egy kicsit más rendszerű a bajnokság, mint itt Magyarországon, vagy Európában megszokott, de bajnok lett. Onnan mondhatom úgy, hogy botrányos körülmények között, de távoznia kellett. Összetűzésbe került egy ellenfél szurkolótáborral egy mérkőzésen, és ezért eltiltották, és hát úgy látták jobbnak, hogy mivel hosszú eltiltás várt rá, hogy új edzőt kell találnia a kolumbiai csapat élére. Ezután hazatért a Pumas csapatához, Mexikóvárosba, és a tavalyi évben ott volt edző, itt alapszakasz bajnok lett, és a bajnoki döntőt elbukva végül is bajnoki ezüstéremes lett, a anya egyesületeivel úgymond. Itt is idő előtt ért véget az edzői pályafutása, összekülönbözött a klub vezetésével, és így felmondott június hónapban, és hát gyakorlatilag így került képbe nálunk, és került az Etóhoz, mint edző. Úgy tudom, hogy jött vele 2 pályaedző is, Guillermo Zaragoza, aki a fizikai felkészítésért felel, illetve Luis Perez, aki inkább a technikai részéért felelős a szakmai munkának. Mi a véleményetek erről az edzőválasztásról? Minimum érdekes. És hát igazából, hogyha visszagondolunk itt a múlt heti adásunkra, akkor Hidrót kell most pajzsra emelni, mert igaza lett. Tehát ő azt mondta akkor, pedig akkor még tényleg semmiféle hír nem volt arról, hogy ez a Juárez nevű fiatalember lesz az edzőnk, hogy ő vár egy nagy durranást, vár egy nagyon-nagyon meglepő nevet, és megérkezett. Hát azért, hogy most itt elmondtad a pályafutását, azért nem egy akárkiről beszélünk, akár a játékos pályafutásáról beszélünk, de akár a rövid edzői pályafutásáról is szót ejthetünk, hiszen hát nincs 40, és azért van neki egy kolumbiai bajnoki címe, egy kolumbiai kupa győzelme, egy mexikói ezüstérme, szóval az, hogy ez a fickó ért a futballhoz, meg érti a szakmát, azt gondolom, hogy teljes mértékben elvitathatatlan, és abban is 100%-ig biztos vagyok, hogy ő hipermotivált abban, hogy itt sikeres legyen, mert, és hát gondolom, hogy azért ez senkinek nem titok, aki egy kicsit is nyitott szemmel közlekedik a világban, hogy ő egy ugródeszka bajnokságnak, meg egy ugródeszkának használja az Etót, vagy annak szeretné használni, és innen szeretne a valódi, igazi nyugat-európai fociba belecsöppenni, és hát remélem, hogy mi megfelelő ugródeszka leszünk ehhez, és jó nagyot tud dobbantani ez a Efrain Juárez nevű edző. Én nagyon boldog vagyok emiatt, hogy a Hidrónak is igaza lett, nekem meg nem igazam lett, hanem az én elvárásaimat is kielégítették, úgymond, mert egy fiatal, kifejezetten ez a divatos szóval éve új hullámos edzőt hoztak. Annyit még hozzátennék a Peti dolgához, hogy és ráadásul mikor Európában dolgozott a Brugge-höz például már nem a Deilával ment, hanem oda már konkrétan őt hívták, ugye asszisztens edzőnek, az addigi úgymond főnöke nélkül. Szóval ott is láttak már benne valamit. Ez, hogy itt a felsorolásból azért hallottuk, hogy nem egy egyszerű ember, hogy voltak azért ilyen afférjai, szerintem a Hidró ennek is örül. Erre azért kíváncsi leszek, hogy ezt a magyar közeg hogy fogja fogadni, vagy
vagy hogy egyáltalán tud-e, vagy akar-e disztingválni majd, hogyha valami olyan dolog éri. Én arra térnék ki még, hogy itt pár helyen már próbálták leírogatni, hogy azért ez nem az az edző, aki pont folytatná azt a megkezdett munkát, amit itt a Balázsék csináltak, meg a mi projektünket. Én ezzel nem értek egyet egyáltalán, mert ha utána olvas az ember, és megkeresi, hogy mi a saját filozófiája, amit ő mond magáról, meg mi az, amit lehet látni, amit az előző csapatainál játszatott, az nem egy az egyben ugyanaz nyilván, mint a mi játékunk, de azért az alapelemei, az intenzitás, a visszatámadás, az egy nagyon fontos dolog, és itt ugye nem arról volt szó, hogy olyan edzőt kell hozni, aki 1/1 ugyanazt játszatja tovább. Tehát itt az alapok, meg maga a filozófia fontos, aztán ott a kereten belül nagyon sok mindent lehet változtatni, és amúgy nála meg pont az látszik, hogy ő meg még talán egy komplexebb edző, mert labdával is tud focit játszatni, meg labda nélkül is, meg az átmeneteket is szereti, de nem zárkózik el a labdabirtoklástól sem. Szóval eléggé ilyen pragmatikusnak tűnik. Úgyhogy számomra teljesen megfelelő. Igen, Hidrónak az volt a kívánalma egyébként, hogy valami olyan edzőt kapjunk, aki vehemens, aki meghal a kispadon, aki ha kell, fölugrik és üvöltözik a játékosokkal, aki kell reklamál, tehát ne egy valami langyos ember üljön a padra. És hát szerintem ez maximálisan beigazolódott, mert szerintem Efra nem ez a típus, aki elücsörög majd a padon. Én is rohadt örülök neki, és nem azért, mert hogy igazam lett, hogy húzni fognak egy váratlant, hanem tényleg, amit a Kovi is mondott, hogy én imádom ezeket a fanatikus, nem csak edzőket, hanem játékosokat is, tehát például említhetném a Kripicset, aki egy fontos szerésnél kimutogat, hajt, űzi a közönséget, tehát, és én nagyon remélem, hogy amit a Kovika mondott, hogy nem fogja ő se vissza majd magát azért, mert most mit fognak szólni, de nem is nézem ki belőle egyébként, hogy ő majd itt emiatt visszafogottabb lesz. Én nagyon boldog vagyok, és abba bízok, hogy ugye azért hallottuk, hogy elég kemény edzéseket tart, meg azért nagyon meleg is van, hogy remélem, hogy a játékosok ebbe partnerek lesznek, mert akkor szerintem egy marha jó dolog is kisülhet belőle. Ehhez direkt kerestem nyilatkozatokat, meg hogy játékosok mit mondtak róla, és találtam például egy olyat, hogy lehozták a Pumasnál az első öltözői beszédét, amivel bemutatkozott a játékosoknak. Azt mondta nekik, hogy akik itt maradnak, azokkal teljes erőbedobással megyünk tovább 100%-on. Emelje fel a kezét, aki volt már bajnok. Ahhoz, hogy bajnok legyél, vért kell izzadnod. Nos, fiúk, vért fogunk izzadni. Hát így mutatkozott be a Pumasnál, de egyébként a játékosok reakciói olyasmik voltak mind, amik azt mondták, hogy ha ezt így csináljuk, meg akkor így meghajtjuk magunkat, meg így oda tesszük magunkat, akkor nem lesz olyan, aki megállíthat minket. Úgyhogy eléggé úgy tűnik, hogy át tudja adni egyébként a játékosoknak ezt a saját fanatizmusát. Igazából egyetlen egy dologtól félek csak, és én azt látom, hogy ott bicsaklódhat meg egyedül ez a projekt szerintem, hogy az a vehemencia és az a habitus, ami mondjuk Latin-Amerikában, Mexikóban, Kolumbiában működik, és elmondasz egy ilyen beszédet, és tűzbe, lázba van mindenki, az működik-e így a mi kultúrkörnyezetünkbe? Pontosan ezt vetettem föl a délelőtt folyamán, amikor ugye hírét kaptuk, hogy a játékosok eléggé meglettek hajtva, tehát nem beszél a levegőbe Efra. Tehát amit ígért a mexikai csapatnál, szerintem ugyanezt elmondhatta itt az Eto'o öltözőjében is. És hát azért láttunk már a magyar futball világában olyat, hogy nem voltak vevők a játékosok erre a stílusra, vagy erre a munkamennyiségre, és hamar megbuktatták az edzőt. Na most én úgy gondolom, hogy a mi csapatunkban profik játszanak, és tudják, hogy az ő érdekük is ez, úgyhogy én bízom azért a srácokba, hogy beállnak a sorba, és megcsinálják azt a munkát, amit ez a mexikói edző megkövetel tőlük, de ebben valóban van kockázat. Illetve én, amit még látok kockázatot, az az, hogy
hiába játszott Európában, ugye Nyugat-Európában futballozott főleg, a kelet-európai futballt, főleg a magyar futball specialitásait ő szerintem nem igazán ismeri. Tehát őneki nagyon hamar föl kell venni ezzel kapcsolatban. Itt most nem azért, mert ez annyira különleges lenne, vagy annyival jobb lenne, mint a nyugati, sőt, inkább rosszabb, csak hát nem biztos, hogy ugyanazok a módszerek sikerre vezetnek itt, mint mondjuk egy mexikói vagy egy kolumbiai élcsapatnál. Úgyhogy ezt én azért kíváncsian várom, hogy az más futballkultúrából érkező mexikói edző hogyan tudja magát adoptálni ezekhez a körülményekhez, például a hazai szabályhoz. Alapvetően amúgy még az volt meg engem a előző pár percből leginkább, hogy hogyan fogja vajon a magyar, hogyan fog egy magyar csapat, vagy egy magyar keret befogadni az ő vehemenciáját, illetve edzés struktúráját, hogyha így szabad fogalmaznom. Szerintem a mi öltözőnk az van annyira egyben, illetve van annyira, hogy mondjam, profi, ahogy említetted te is, hogy szerintem ezzel nem lesz probléma. Emellett egy olyan stáb áll össze jelenleg, akár hogy emlékszek, hogy Alex Lariát nem említetted, ő is egy nagyon komoly szakember, másodedzője volt a Pumasnál, illetve az erőnléti edző Luca Guerra is, ha minden igaz, akkor még mindig ott van, illetve hát úgy tűnik, hogy 10 is itt van. Nekem ez kívülről egy olyan edzői stábnak tűnik, amire, hogyha teszünk egy koronaiknek egy ilyen, vagy egy ilyen koronadísznek egy jó sportigazgatót, aki tényleg Fanhára nyomdokolba tudna esetleg lépni, az egy olyan dologra lehetne képes, mint a korábbi. Tehát ismét összeállhatna a dolog, úgy, mint az előző szezonban. Nyilván ennyire nem akarok előre menni, viszont én nem látom azt, hogy valóban nagy kockázat lenne Juárez idehozatala. Akár az, amit írtak róla Mexikóban, a különleges fejlődési programjait egyéni játékosokra szabdalta ő fel, hogy hogyan fejlessze őket, illetve a edzésen belül változtatott gyakorlatokat például ahhoz képest, hogy hogyan mutatkoztak a játékosok adatai edzés közben, tehát ez is egy nagyon érdekes, hogy nem hallottam olyat, hogy edzés közben konfigurálódnak az edzések. De ha mindig ez nála megtörtént a Pumasnál, és ezek olyan profi, illetve, ahogy említettetek, újvonalas húzások, amiket a magyar futballközegben nem láttam. De nem tűnik ez rossznak. Félreértés ne essék. Nekem nincs ezzel semmi problémám, hogy ezeket a munkamódszereket be akarja idehozni és meg akarja csináltatni játékosokkal, csak a mexikói játékosok meg a magyar játékosok között szerintem van szemléletbeli különbség, meg egyéb sok minden más. Én erre vagyok kíváncsi, hogy ezt sikerül-e átvinni a játékosokon. Én bízom benne, hogy igen, mert értelmes játékosaink vannak. Én szerintem az is nagyon fontos lesz, hogy az idősebb játékosok, az öltöző vezérei beállnak-e a sorba, mert ha beállnak, akkor szerintem nyert ügye van. Szerintem biztos. Szerintem ezzel nem kell kétségbe menni. De amúgy akár a lipták, akár a sebők, ők itt maradtak az előző projekt szóvivőiként akár. Hogyha valóban koherencióra lépne ez a két volt, vagy hát 3 volt másodedző, az új stábbal, az szerintem csak profitálhat. Ugye mindegyikünk szerintem marhán meglepődött, amikor megkaptuk ezt a hírt, hogy ki lesz az edzőnk, mert teljesen más nevek forogtak itt közkézen. Én úgy gondolom, hogy gondoljunk bele abba, neki is az a célja, hogy innen tovább menjen, tehát ez nyíltan ki is lett jelentve. Tehát biztos, hogy nem fog olyanokat végrehajtani, amivel megbukhat, vagy nem az a célja, hogy megbukjon, vagyis hát hogy mondjam. Tehát mindenképpen megpróbál alkalmazkodni a mi környezetünkhöz, mert csak is az jelentheti neki a jövőt a későbbiekben. Úgy gondolom, hogy ez a vehemencián is fog úgymond változtatni. Nem lesz annyira vehemens, mint talán kint Mexikóba, de mindenképpen azért a vizes flakont lehet, hogy odébb fogja rugni. És úgy gondolom, hogy mi csapatunkban azért fog könnyen érvényesülni, mert náluk nincsenek úgymond művészek, mint egyes csapatokban egyes játékosok annak képzeli magukat. Tehát nálunk, ha egy Csingernek, egy Kripicsnek, vagy egy Tóth Rajminak, vagy egy Sönnek is azt mondja, hogy már pedig vért fogunk inni, akkor ők nem fogják azt mondani, már pedig mester, én nem fogok vért inni, mert egyáltalán nem olyan típusú játékosok vannak a mi csapatunkban, akik ezt úgymond kifogásolnák, és ne talán ellenükre lenne. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy semmiképp se mondanék negatívot róla, főleg nem elsőre.
mindenképpen úgy gondolom, hogy egy év után, ha nem jött össze, akkor esetleg mondok rosszat, de én úgy gondolom, hogy most semmiképp sem érdemes rossz szót vetni rá, és látjuk nem véletlen, hogy mexikói hozzászólások tömkelege jön a Facebook posztokra, és 95%-ban nagyon dicsérik. Gondolom az 5% az, aki ellenfél volt. Úgyhogy hajrá! Amit felvettek, amúgy szerintem az tök izgalmas, meg érdekes kérdés, tényleg. Ez a kulturális különbség, meg hogy tudja ezt átültetni, meg vevők lesznek rá játékosok. Én mindig azt szoktam mondani, én ebbe hiszek, hogy a siker egy edzőnek, hogy sikeres lesz-e, és hogy megye utána a csapat, szerintem az mindig ott dől el, hogy érzik-e a játékosok, hogy működik, amit csinálnak. Tehát, hogyha az első egy-két nap, vagy egy hét olyan is, ami esetleg tényleg vért izzadnak szó szerint, hogyha működik, amit akar velük csináltatni, akkor csinálni fogják. Szerintem ez úgymond ilyen egyszerű a fociba. Tehát egy edző mögé akkor állnak be, hogyha érzik, hogy amit csináltat velük, az jó, és őket segíti, és működik, és megemeli a képességüket. Úgyhogy én ebbe bízom. Egy félig poénos dolog meg annyi, hogy te jutottál szembe, Peti, hogy az arcára kíváncsi lennék a Juáreznek, amikor az első olyan alkalom lesz, hogy mondjuk valamiért üvölt a csapattal, és meglátja, hogy a Vituka vigyorog. Azt tuti. De én meg tudod, min gondolkodtam, hogy azért remélem, hogy egy kicsit átfogalmazta ezt az első öltözői beszédet, mert gondolod, bement az öltözői beszéddel, és akkor tegye fel a kezét, aki bajnok, és hát gyakorlatilag mindenki feltette a kezét, és hát akkor most oké, rendben. Ja. Tegye fel a kezét, aki nem játszott még BL-be. Igen, maximum ezt tudta mondani. Tegye fel a kezét, aki bajnok, és akkor Umátumon kívül mindenki feltette a kezét. Ja, akkor letehetitek, azt mehetünk ki. Igen, és vért izzadtatok, ugye vért izzadtatok? Egyébként maximálisan igazat adok neked, Kovika, de arra is fölhívom a figyelmet, hogy például Verebes mester hogyan indult Győrben. Úgy néztek rá, mint aki a Holdról jött a játékosok, amikor kijelentette, hogy nem ismer náluk jobb csapatot, és fölírta a táblára, hogy 1-2-3. Aztán, amikor nem is tudom kitől, talán Szombathelyen 5-1-es vereséget szenvedtek, akkor letörölte a 2-est és a 3-ast, és mondta, már csak az első hely lehet a cél. És be is jött neki. Úgyhogy idő azért kell, ez egész biztos, tehát a bizalmat mindenképpen adjuk meg az új mexikói edzőnknek. Még ami nekem eszembe jutott erről az egészről egyébként azzal kapcsolatban, hogy most megy tovább a szakmai munka, vagy nem megy tovább a szakmai munka, hogy gyakorlatilag Borbély Balázs azzal, amikor fölmondott, itt meggyújtott egy kanócot. És elindult egy láncfolyamat, fölmondott Van Harenus elment, állítólag elment Ben Tisz is, de aztán most látjuk a edzésképeken, hogy ott van az edzőtáborban, akkor ez mégse igaz, de Pánik Pista is elment. Tehát meggyújtott egy kanócot, és most arra várunk, hogy vajon a vége ér a kanóc leég, hogy mi fog történni. Tűzijáték lesz, egy gyönyörű szép tűzijáték, vagy pedig a dinamit fog fölrobbanni, és romba dől minden a stadionba. Tehát teljes a bizonytalanság bennem legalábbis, de mondom, a bizalmat adjuk meg az edzőnek. Nekem ez olyan, amúgy ez az edzőválasztás most, hogy ha besül, ha nem, én azt gondolom, hogy ez egy jó irányvonal. Tehát engem megnyugtatott. De bátorhúzás volt. Bátorhúzás volt, és mindig benne van. Tehát a legnagyobb neveknél, tehát emlékezzetek csak az elmúlt pár évben egy Xabi Alonso, vagy lehetne sorolni, hogy milyen tervek buktak meg, milyen remek edzőkkel. Tehát bármikor besülhet valami, de akkor is az a vonal, amit megpróbáltunk ezzel továbbvinni, azt szerintem egy tök pozitív dolog. Szóval ha besül, ha nem, nekem ez mindenképp pozitív ez a választás. Ez az edző Mexikóban 1,6 millió dollárt keresett évente. Az azért olyan szintet képvisel, most nem akarok ilyen Fradi Dumát behozni, hogy felső polcos, de azért az nagyon meghatározza az edző szintjét, és szerintem mi annyit nem fogunk fizetni neki, tehát őnek itt mindenképpen bizonyítania kell, alkalmazkodnia kell, én ezért nem félek annyira a habitustól, hogy Európába később tovább tudja adni magát.
És a másik, amit még hozzá, hogy a Horváth Csenger barátom meg ugye azt írta, hogy ő már 1,5 éve monitorozták ezt az edzőt, hogy valahogyan ide csábítsák Magyarországra, gondolom akkor még a Diósgyőrhöz, csak különböző okok miatt aztán nem jött ez létre. Pont ehhez Ja, kapcsolódik, amit kérdezni akartam tőletek, hogy szerintetek egyébként hogyan kerülhetett tőkében állunk a belga vonal? Ez a Standard Liège, Brugesből lehetett Van Harennek meg, és akkor ő ajánlotta még? Vagy hogy egyszerűen csak kidobta a rendszer, hogy egy tehetséges edző? Hogyan jöhetett tőképbe szerintetek? Ugye azt most se tudjuk, hogy ki a sportigazgató, vagy ki lesz a sportigazgató. Hát azt nem tudjuk. Tehát elképzelhető, hogy az a sportigazgató, aki már elvileg itt van, csak mi nem ismerjük, lehet, hogy ő hozta. De benne van az is, hogy tényleg Steven Van Haren ajánlotta. A belga kapcsolat megvan, az ott van, tehát 2 helyen is volt edző, a Standard Liège-nél és a Club Bruges-nél is. Őt ugye Amerikában is már olyan csapatnál dolgozott, ami a City Groupnak a része. Szóval az már azért jobban látható. De szerintem ajánlhatták is, meg ma már azért, amilyen adatbázisokat, meg amilyen scoutolást folytatnak, erről beszéltünk ugye előző adásokban is, hogy edzőket is scoutolják. Szóval simán, ahogy a Peti mondta, úgymond kidobja a rendszer is. Sőt, mint láttuk, a sportigazgatókat is scoutolják. Persze, hogyha ilyen paramétereket keresel. És annyit akartam még a Busának a pénzre, hogy szerintem náluk a pénz az már nyilván fontos, mert mindenki pénzből él, de azért egy ilyen pályafutás után neki azért szerintem nincsenek anyagi problémái, vagy nem okoz neki problémát mondjuk fél pénzért dolgozni ahhoz képest. És ami nekem tetszett még, hogy amikor kutatgattam utána, olyan nyilatkozata is volt, hogy ő projekteket keres. Tehát ő projektet keres, szóval nem is feltétlen biztos az, hogy egy egyéves edzőbe kell gondolkodnunk, ha sikeres lesz annyira. És szerintem többet is ér az, hogyha végigviszel, vagy legalább 1-2 évig viszel egy projektet. Ezt mondtam a Balázsnál is annól, hogy ezért nem mennék el a helyébe, ahogy ő elment most a Fradihoz, mert többet ért volna, hogyha itt építi ezt tovább, arra előbb felnéznek, vagy felfigyelnek nagyobb csapatoknál is, mint egy Fradi. Szóval még az se biztos, hogy ha sikeres lesz, akkor is csak mondjuk 1 évet lesz itt. És ugye a legutóbbi helyen is, ahol felmondott, ahol mondta Zoli, hogy összekülönbözött a vezetőséggel, ott tulajdonképpen az, hogy nem egyeztek az elképzelések a jövőről, tehát a folytatásról. Így van. Tehát ott is a szakmai munka hozta. Tehát nem az, hogy mondjuk nem akartak neki légiozolni egy játékost, vagy elégedetlen volt a fizetésével. Nem ilyen, hanem más volt a szakmai elképzelése a Mexikóvárosi Egyetemi Klubnak, illetve más volt az övé. Tehát ő neki valószínűleg volt egy előre lefektetett projektképe, amin végig akart menni, és hát ez nem egyezett a klubéval. Meg a másik dolog, hogy amit szintén ilyen hír, vagy ilyen fél hírmorzsákból, meg kommentekből lehetett kihámozgatni, egész nagy mintát fedeztem fel ebben, hogy mexikóiak írták, hogy ő BL csapatban akart, európai BL csapatban akart edzősködni, vagy európai főtáblára akart jutni, vagy akar jutni, olyan csapatot akar menedzselni. Tehát itt összevág akár azzal, hogy a projekt elképzelés, hogy keresi ezeket a projekteket, tehát elképzelhető, hogy ő maga, vagy az ő menedzsmentje találta ezt a lehetőséget számára, azzal, amit hát a helyi információk adnak, hogy egyszerű európai főtáblás csapatot szeretne irányítani. Találtam olyan hírmorzsákat, hogy a top 5 divízióba szeretne majd edző lenni, de hát ez szerintem minden jó vezetőedzőnek a prioritásai között lehet, hogy minél inkább szeretne a top 8, már inkább a top 8-as divíziók közelébe kerülni. Nála ez ilyen hírmorzsákból ez megállapítható, hogy biztosan pluszpont volt a mi lehetőségnél az, hogy bajnokok vagyunk, és ez olyan szituációt teremtetett meg, amiből az következik, hogy amiatt is jöhetett, hogy a európai, mondjuk egy EK vagy egy EL, esetleg, hogyha úgy alakul, egy BL főtáblára is kerülhetünk vele. Hát remek lehetőség vagyunk ebből a szempontból, nem? Tehát remek lehetőség ez így. Mert bajnokként elindulsz. Pont a múltkor láttam egy kimutatást, hogy hány százalék esélyünk van bármilyen főtáblára, és elég magas szám volt ott mellette. Sőt, közben a Football Meets nevű oldalon kirakták azt is, hogy szerintük az EL-be fogunk
a főtáblára jutni. Persze ezek csak játékok a számokkal, de esélyünk az megvan, és lehet, hogy ezt is látta ő ebben. Igen, több ilyen, hát ilyen nem a klasszikus adatelemző, hanem az ilyen esélylatolgató esetleg. Így lehet fogalmazni oldalaknál, vagy szervezeteknél több helyen is minket, hát vagy EK, vagy EL főtáblára várnak. Én mindegyikből egyik a Football Meets Data, amit említettél, a másik azban nem tudom melyik oldal, azt hiszem spanyol oldal volt, hogy EK-be vártak minket. A lényegtelen, ebből a szempontból lényegtelen az a lényeg, hogy mindenképpen főtáblára várnak minket az esélyeink, vagy hát amolyan adataink alapján. Ez az, amikor a kereslet meg a kínálat találkozik. Szerencsére ők kerestek egy olyan csapatot, ahol BL és mit tudom én, lehetősége van majd tovább lépni. Mi meg pont egy olyan edzőt kerestünk, aki tovább tudja vinni ezt a projektet, és ez a kettő szerencsére csatlakozott. Remélem, ezt fogom mondani később is. Nekem csak annyi még, ami esetleg pozitív lehet ebbe a játékos keretet illetően, hogy valószínű nem arra vállalta elő ezt a projektet, hogy esetleg kiárusítják a fél csapatot. Tehát én azt gondolom, hogy ő idejött, ő kapott egy olyan ígéretet, hogy ő neki megvannak a céljai, hogy csoportkörös BL induló csapatot irányítson, és szerintem a vezetőségnek meg kellett adni egy olyan garanciát, hogy lesz egy olyan játékos keret. És ez is szerintem egy tök pozitív, hogy én azt tudom elképzelni, hogy ez van a háttérben, hogy akkor nem fogunk kiárusítani, vagy ha esetleg elmegy meghatározva, akkor garancia van rá, hogy olyat hozunk, aki tudja pótolni. Nem gondoljátok? És akkor megérkeztünk az átigazolásokhoz egyébként, tehát továbbra sincsen túl sok érkezőnk, egyedül Umatum Ádám. Nekem az a véleményem, hogy itt most kivárás van. Tehát kivárnak, hogy az első körben milyen eredményt érünk el, mert ha ott az első körből tovább jutunk, a második körből már megint sokkal jobban megnőnek az esélyünk akármilyen főtáblára jutásba, és szerintem lehet, hogy erre várunk. És nagy valószínűséggel meggyőzhették azokat a játékosokat, akik ugye mennének, hogy várjanak még legalább egy kört a BL-ből, és utána szerződjenek el, mert ha túljutnánk az izlandi csapaton szerintem, akkor megint egy más polcra helyeződnénk át, és akkor tényleg érdemes lehet befektetni komolyabb játékosokba. Egyébként mai hír, tehát ez vasárnapi a felvétel, hogy ezt már régebb óta pedzegetik, hogy a Pumas csapatának a kapusa Keylor Navas, ismerős a név szerintem mindannyiótoknak, mert ugye ő volt a Real Madridnak a kapusa egy ideig, és ugye 3-szoros BL győztesnek mondhatja el magát, kosztarikai kapus, szintén többszörös VB résztvevő. Ő is fölmondott állítólag a Pumasnál, és egyes hírek szerint az Eto'hoz szeretne szerződni a volt edzője után. Hát nem tudom, hogy ennek mennyi a valóságtartalma, én olyat is hallottam, hogy brazil ajánlata van, majd meglátjuk. Viszont az biztos, hogy jelen pillanatban égetően szükség lenne center típusú játékosra, hiszen Nadir az a algériai válogatottal még a VB-n játszik, ugye Piscsúr az elbúcsúzott, ő már a Gironának a játékosa, hát szerintem az a legvékonyabb posztunk jelen pillanatban. Több helyen is lehetne erősíteni a keretet, illetve bővíteni a keretet, hogyha esetleg mégis főtáblára jutnánk, akkor a 2-ös vagy 3-as terhelést jobban bírjuk, de szerintem most jelen pillanatban center kellene, de nagyon. Nem tudom, mi a véleményetek egyáltalán, vagy mondjátok el a véleményeteket Keylor Navasról, hogy szerintetek egy 39 éves klasszist érdemes-e idehozni. Valószínűleg az ő fizetési igényei igen magasak, nem tudom, hogy ezt mi meg tudnánk-e fizetni, illetve ő belőle pénzt már nem fogunk látni, tehát őt pénzért nem tudjuk majd tovább értékesíteni. Nem nagyon illik az én számomra ebből a szempontból a projektbe, viszont egy klasszis kapus az meg mindig jól jön. Én nem hinném, hogy túlságosan nagy valóságtartalma lenne. Én egyébként tényleg ugye, ahogy Zoli mondta, hogy az elején szerintem nem igen fog elmenni senki. Megpróbáljuk itt, hogy alakulnak a nemzetközi kupák, és utána várok mondjuk egy 3-4 változtatást, és ha mondjuk azokért a játékosokért nagyjából egy olyan 10 millió euró környéki bevételt tudunk szerezni, az nagyon jó lenne a csapat éves költségvetésének, és esetleg ilyen 200-300 ezer eurós játékosok felfedezésére is. Akár beszélhetünk itt mondjuk, mint Stefúj, vagy Annó Heitor, vagy Spiscsúr, stb. Stb. Szerintem annál azért már túlléptünk a 200-300 ezeren. Én úgy gondolom.
Akkor inkább már a fél és 1 milliós eurós játékosoknál fogunk nézelődni. De ez csak megérzés. Én nem biztos, hogy 200-300 ezeresek között nem találnánk gyöngyszert. Tehát ott volt a Heitor is, mint látjuk, ő se volt drága, vagy Stefúj. Azt akartam mondani, hogy nem az ára a lényeg, hanem a fejleszthetősége, onnan hova meg, hogy a csapatot hova lőjük be. Tehát, hogy elége ide az a játék. Tehát most az, hogy mondjuk hozták a Heitort, akkor. Tehát akkor mit vártunk, meg milyen teljesítményt, meg mennyire akartuk eladni, meg most hova pozícionáljuk magunkat. Szóval igazából ez számít, aztán onnantól jön az, hogy és akkor az a játékos éppen mennyibe kerül, akit ide akarunk hozni. De amiről még nem beszéltünk amúgy, és szerintem fontos, hogy az új edző kapcsán, hogy kifejezetten szereti fejleszteni ugye a fiatalokat, meg akár fejlesztésre szoruló, vagy megrekedt játékosokat, ami nálunk meg ugye játszik, tehát erre épül a klub, szóval ilyen szempontból is passzol ide teljesen. Egy pillanatra csak egy mondatom lenne ebben, hogy a Gozóra, hogy hát milyen fizetési igényei lennének a Navasnak. Most szerinted őt ezt már mennyire érdekli? Tehát ő azért már egy-két dolgon átment, 3-szoros BL győztes, nem hiszem, hogy minimálbér van otthon a szekrénybe. Szerintem egy projekt jóban van az edzővel, lehet olyan viszonyban volt, most neki tök mindegy, hogy itt még esetleg játszik egy évet, max. 2, vagy mondjuk visszavonul. Én azt gondolom, nem annyira lehetetlen ez, hogy ő ide jöjjön. Szerintem van egy szint, ami alatt nem jön. És mit szólnál ahhoz, Hidro, hogy akkor a fradisták nagyon büszkék rá, hogy van egy egyszeres BL győztes játékosunk, nekünk meg lenne egy 3-szoros BL győztes. Hát biztos elkezdenének sírni szokás szerint. A kapusaink, Kovika tudja nagyon jól, hogy azt hiszem 8 góltól mentettek meg idén minket. Én nem feltétlenül erőltetném, hogy hozzunk kapust. Az a pénz inkább egy középcsatárra költsük el. Én ugyanígy vagyok ezzel egyébként, hogy szerintem se kellene egy 40 éves kapusban gondolkodnunk, még hogyha ő Keylor Navas akkor sem. Szerintem ezen semmi sem fog múlni, sem Petrasnál, sem Megyerinél. De aminek nagyon örülök, és aminek óriási üzenetértéke van számomra ebben a hírben, az az, hogy egy Keylor Navas, egy 3-szoros BL győztes, Real Madridot, Paris Saint-Germaint, világbajnokságokat, stb. Megjárt játékos, eljönne ide az edző miatt. Tehát én azt gondolom, hogy ha itt most egy kicsit visszautalunk, akkor azt látjuk, hogy ennek az edzőnek ott milyen súlya volt ennek a palinak. Pedig hát ha belegondoltak, hát nagyjából egyidős Keylor Navasszal. És hogy Keylor Navas, aki azért a futballban egy jóval nagyobb név, mint Efrain Juárez, eljönne utána ide. Szerintem ez egy óriási üzenetérték, és ennek még nagyobb értéke van számomra, mint hogyha leigazolnánk. Amúgy egyébként azt látom, hogy a klub, és most itt a Tóth Rajmival kapcsolatos hírekből táplálkozom, hogy úgy is tárgyal a lehetséges vevőkkel, hogy a BL selejtező sorozat utántól van eladó tábla ezeken a játékosokon, és addig nem. Mert hát ott is látjuk, hogy a Nürnberg, meg most ugye egy másik meg nem nevezett csapat, aki most megemelte ezt a licitet, vinnék, de az Eto'o kikötése az, hogy a BL sorozat után adja csak oda. Tehát ez mindenképpen megnyugtató, és én ezt szerintem egyébként addig nem is lesz különösebben komoly változás most érkezők frontján sem, amíg nem lesz távozó, tehát hogy addig valószínűleg ezek a lövészárkok itt befagynak, de csatár, center az borzasztóan kellene, és az viszont minél gyorsabban. Mert tényleg nem szabad neki menni egy ennyire fontos párharcnak csatár igazi center nélkül. És emlékszel, hogy kérdeztük, az Oli kérdezte talán a Mátét, hogy mennyit számít az edző személye. Ugye? Akkor ezt hozzá lehet rakni. Hát ez itt most, nagyon. És komolyan én számomra ez nagyobb örömet jelentett ennek a ténynek, amikor ezt úgy a sorok között így átrágtam magam ezen, hogy
mint az, hogyha leigazolnánk, mert az, hogy eljönne ide egy Keylor Navas hozzánk emiatt az edző miatt, az azt gondolom, hogy mutat valamit. Hát azért Keylor Navas, nézzük már meg, hogy milyen edzőkkel dolgozott, tehát Zinedine Zidánokkal dolgozott, meg hasonló nevekkel, szóval azért, hát azért nem semmi. Egyébként visszatérve Kovikának arra a felvetésére, hogy szeret fiatalokkal dolgozni, egy rakat fiatalt el is vitt magával az edzőtáborba, akik már úgy közel vannak az első csapathoz, de még nem nagyon szerepeltek, tehát itt gondolok Szarka Bulcsura például, vagy Garamszegi GC Árminra, vagy a próbajátékon lévő Masz Madulinra, ugye Ulbrike is ment velük, úgyhogy Sejen Bálintot is vitték, Csorba Noelt is vitték, Tollár Imrét is vitték, bár ugye ők már játszottak az első csapatban, Décsi Ádám is játszott már. Elképzelhető, hogy valakit fölfedez magának, és próbálja majd beépíteni a keretbe, úgyhogy szerintem ez jó dolog lesz. Csak annyit, hogy a Décsi Ádám ott volt, reméljük, hogy most már jobban van, mert úgy hallottam, hogy edzőmeccsen le kellett cserélni, mert rosszul lett. Oké, térjünk át akkor az edzőmérkőzésre. Én sajnos mondom, nagyon keveset láttam belőle, remélem, hogy valamelyik őtök azért látta. Eto a Graz Rákával 2-2-t játszott, a GAK az a osztrák bajnokságban épp bennmaradó helyen végzett, tehát nem esett ki. Gyakorlatilag két féldőbe két különböző csapat játszott, egyedül Schön helyére lépett Sejem Bálint a 75. percben pályára. Schön szerintem megsérülhetett ott, vagy nem bírta a lába, ugye ő sérült volt a válogatott edzőtábor alatt is. A első féldőben a Petrás Vladojú, Umatum, Ulbrik, Stefúj, Décsi Bumba, Gavrics, Bánáti, Garamszegi Géci, Huszár fölállásban játszottunk, míg a második féldőben Megyeri, Bíró, Kripics, Szarka, Csorba, Masz, Szép, Tollár, Zsivkovics, G, Schön felállásban kezdtünk, és ugye Schönt akkor Sejen váltotta a 75. percben. Én, amit láttam a meccsből, én azt láttam, hogy elég ólomlábakon játszottunk, viszont elég nagy fölényben. Valószínű, hogy azért ez az edzőtábori terhelésnek is volt köszönhető, de akkor hallgatlak benneteket, hogy ti mit láttatok ebből a mérkőzésből, vagy mit szűrtetek le ebből a mérkőzésből. Én az utolsó 20 percet láttam nagyjából én is, de én azt látom, hogy nagy fölényben voltunk, volt ott zicserünk is bőven, és szerintem a Schönt csak azért cseréltük le, mert érezte a lábát, szerintem inkább megelőző jellegű volt a csere, mint hogy megsérült. De amit láttam, az úgy rendben volt, főleg ilyen összeállításban első meccsnek, első egy nap után új edzővel. Tehát itt bármilyen komolyabb konzekvenciát levonni felelőtlenség lenne. Én nagyjából 25-30. perc környékén találtam rá a live-ra, vagyis hát a site-ra, ami közvetítette. Akkor már Szép Marci volt a pályán Décsi helyett, fel is tűnt, hogy hát konkrétan nincsen irányítónk, vagy hát ilyen klasszikus szűrő középpályás per irányító a pályán, és hát egyszerre cipelt Szép Marci, illetve Gabrics két rólt. Viszont az elején, amit től láttam, attól kezdődően már fölénybe voltunk. Szerintem technikai fölény az egyértelműen nálunk volt. Ez a fáradtság, ez látszódott azért a játékosainkon, meg valószínűleg a gráciak már hamarabb kezdték el a felkészülést, és kicsit összeálltabb játékot véletlenül felfedezni, mint hogyha nem tudom, most kezdték volna. A második félidőben azért látszott Szép Marcin is, hogy benne van már majdnem egy egész félidő, illetve ugye a terhelés. Többieken viszont hát Schönön látszott leginkább szerintem a terhelés, illetve a sérülés nyoma. Egyszerűen nem bírtam, elég életlen volt ahhoz képest, ahogy őt megszokhattuk. Valószínűleg ezért is jött Sejem, illetve valószínűleg ez egy tervezett csere volt, nem akarta Juarez, illetve a stáb pályán hagyni egy sérülés után őt. Amúgy nagyon tetszett ez, amit eddig nem igazán láttam, hogy megkapja egy védőjük a labdát, és egyből ott van 3 játékosunk rajta. Nagyon masszívan letámadtunk, és ez konstans volt. Tehát az első fél időben is, aztán az utolsó pillanatig ott voltunk a játékosaik nyakán, akinél éppen labda volt. Valamelyest eltérő, mint az eddig megszokott játék, viszont alapokon nagyjából ugyanaz átmenet hasonlóan épült fel, mint Borbély alatt. Viszont így, hogy több szemtámadó szellemi játékos volt a pályán egyszerre, így, illetve a játékosok is kicsit mint előrébb lettek volna tolva,
így a szűrő, illetve a középpályás, illetve a védekező focink az kicsit mint a csorbult volna, de hát nyilvánvalóan, ahogy mondhatok, egy mérkőzésből azért nagy következményt nem lehet levonni. Úgyhogy 1 vagy 2 napja volt itt az edző, illetve még ilyen félmeddig összeállóba a stáb. Ahhoz képest az eredmény szerintem tökéletes, főleg úgy, hogy tényleg egy edzőmeccsről beszélünk, egy valószínűleg hamarabb felkészülésre megkezdő csapattal szemben szerintem teljesen jó. Emellett ugye azt emelném amúgy ki, 19 éves talán, 18, ha mindez gambiai első osztályban játszott 2 szezont már. Ennyi adatot össze lehetett szedni róla, úgy előzetesen nem igazán. Szűrő poszton játszott, nekem picit hasonlított Touróhoz a játéka, nyilván azért nem annyira érett, nem annyira intelligens focit játszott, mint Touró, viszont talán leginkább hozzá hasonlítható az eddigi új korszakos játékosainkhoz képest. A gólja az egyszerűen kiváló volt, és amúgy oda szánta, tehát ilyen gólok akkor szoktak születni, amikor ilyen fél magas valahogy ellövik, de nem, ő megnézte és oda is lőtte, tehát ez is egy erősség lehet. Nagyon szép szűrő játékot hozott amúgy, átmenetekben is jó, hasznos volt, fáradhatatlan volt a srác, tehát reménykedek benne, hogy ő itt is marad, mert tényleg ez alapján, az egyfél idő alapján kiváló volt, de zárójel bezárom ugye a új játékos szemszögéből. Umatum Ádám rúgta a másik gólunkat, ő is ugye újonc. Igen, az első fél idő végén talált be, ugye Urblik Norbi fejelte, tovább ő pedig hát közelről, olyan 7 méterről talált be. Ha jól emlékszek, egy szögletet követően. Igen, szögletet követően volt. Többiek nem látták a mérkőzést? Semmit nem láttam belőle, mert nekem az a link nem működött, amit ott Discordon bevadászott valaki. Úgyhogy én inkább csak kérdeznék, meg annyit mondanék Gellértnek, hogy te tudtad amúgy, hogy ő tavaly is itt volt már velünk? Ez a Massz. Itt volt tavaly is? Én Aha, ezt nekem ennyit sikerült kiderítenem róla, hogy már másodszor van itt. Aha. Úgymond próbázni. De engem az érdekelne leginkább, hogy az Umatum hogy játszott, meg a Szép Marci. Erre tudtak nekem valamit. A Szép Marci amúgy kiváló volt. A Gavricshoz nagyon-nagyon hasonló volt, a alapvető megszokott Gavricshoz nagyon hasonló volt a játéka. Annyi, hogy talán kicsit többet használta a fizikai erejét, illetve többet passzolt oldalra. De mivel ő elfogyott a második félidő közepére, hiszen neki be kellett állni a Décsi helyett, ezért olyan sokat nem lehetett megállapítani belőle. A Umatum pedig, amit ugye kaptunk róla, hogy Csákváron, illetve korábban aktívan támogatta a támadásokat, amit én láttam, akkor már azért látszott rajta is a fáradtság, látszott rajta is a nyomottság, hogy annyit nem tudtam leszűrni belőle, hogy ebből mi az, ami megvalósult volna az első mérkőzésen. Lehet, hogy az első 20-25 percben, amikor még sajnos nem találtam meg a módját, hogy nem tudom nézni ezen a kalózlinken a mérkőzést, akkor még kicsit más volt, de ezt követően nem láttam annyira élesnek. Alapvetően rossznak abszolút nem, tehát jól helyezkedett, amikor munkája lett volna, azt megoldotta. Kicsit amúgy a helyezkedése olyan, mint a Boldoré, mármint a pozitív szempontból, tehát a Boldornál sokszor említettük ezt a ilyen rutinszerűen, vagy talán ilyen zsigerszerűen jól helyezkedést, nála ez szintén megvan. Hasonlóan látom fedezni a labdát, annyi, hogy ő azért lényegesen gyorsabb is. Nagyjából ennyit tudok a két másik bemutatkozó játékosról. Oké. Hát kíváncsian várjuk akkor, hogy lesznek-e még igazolások, illetve hogy Massz beválik-e, leigazoljuk-e, hát ugye góllal mutatkozott be, illetve én azt olvastam a Discordon, akik nézték végig a közvetítést, hogy nem játszott rosszul, tehát kimondottan jó teljesítmény nyújtott, bár volt, aki azt írta, hogy szerinte felejtős. Hát majd kiderül, hogy a szakmai stábnak mi a véleménye róla. Lesz még egy edzőmérkőzésünk az edzőtáborban. Az, ha jól emlékszem, akkor 25-én, és kivel fogunk játszani? Vojvodina 24-e. Vojvodina, aki ugye gyakorlatilag a Ferencvárosnak a ellenfele az Európa Ligában.
és jövő hétvégén pedig a DAC-nak a Dunakupa rendezvényén fog a csapat részt venni, ahol 2 mérkőzést fog játszani. Hát reméljük, hogy a döntőig bejut a döntőbe és meg is nyeri ezt a kupát, bár ilyenkor még nem az eredmény számít, úgyhogy épüljön csak a csapat, szépüljön csak a csapat, készüljünk a Bajnokok Ligája selejtezőkörre. Szerintem átbeszéltünk mindent, ami a múlt héten történt. Ha tetszett az adás, akkor lájkoljátok, a hypolás is rendelkezésre áll mobileszközről. Kövessetek minket a Facebookon, a TikTokon és az Instagramon. Ugye Facebookon rendszeresen jelennek meg értékelő cikkeink. Ugye most is Kovika kirakta ezt a izlandi bajnokcsapatról lévő cikkét, de még van a csőbe más cikkünk is, úgyhogy még fog majd megjelenni. Amennyiben támogatnátok a podcast munkáját, akkor, amint az adás elején is mondtam, rendelkezésre áll a YouTube szuperköszönet funkciója, a gomb itt található a videó alatt, megnyomjátok és beírtok egy összeget, amit nekünk szántok, és azt a YouTube-on keresztül majd egy részét megkapjuk, illetve rendelkezésre áll a PayPal fiókunk, amelyre szintén rátaláltok a videó leírásában, illetve itt a bal felső sarokban lévő QR kód beolvasásával. Itt is ti tudjátok eldönteni, hogy milyen összeggel támogatnátok a munkánkat. Köszönjük a támogatásaitokat előre is. És akkor nincs más hátra, mint hogy búcsúzzak, jövő héten is jelentkezünk majd, úgyhogy hallgassatok meg minket, akkor köszönöm akkor a mai beszélgetést beszélgető társaimnak, Busának, Gellértnek, Kovikának, Petinek és Hidrónak. Jó magam, Gozó voltam, búcsúzom tőletek, hajrá-tó, sziasztok! Sziasztok, ciao. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!